Köszöntöm a nézőket! Hétfőtől alaposan átalakul a tömegközlekedés itt Pakson. Korszerű elektromos buszokkal utazhatunk majd a városban. Erről szól a mai közéleti magazinunk, a legfontosabb tudnivalókat gyűjtjük össze. Tartsanak velünk! 64.820 darab járat leírva és kimondva is rengetegnek tűnik. A tervek szerint 2021. február 1-től ennyiszer szállítanak utasokat az új elektromos buszok Pakson december végéig. A korábbi szolgáltató, a Volánbusz Zrt. 25.767 darab járatot indított az utolsó pandémiás helyzetet megelőző évben, azaz 2019-ben. A két szám között több mint 2,5-szeres a szorzó. Ez az egyik legfontosabb változás, amit az utasok észrevesznek február 1-től. Jelentős változások lesznek február 1-től a menetrend szerinti közösségi helyi közlekedésben. Ugye egyrészt a 100%-ig önkormányzati tulajdonban lévő Paksi Közlekedési Kft. Fogja átvenni a szolgáltatást az állami tulajdonban lévő Volánbusz Zrt.-től. A szolgáltatást eddig dízelautóbuszokkal látták el, február 1-től pedig a már januárban látható, kipróbálható Solaris gyártmányú, tisztán elektromos meghajtású autóbuszokkal fogjuk végezni, és hát a menetrendben is óriási változás lesz. Az indított járatok darabszáma 251%-kal emelkedik a korábbihoz képest. Ez azt jelenti, hogy a lakótelepen élők, illetve a belvárosban élők, közlekedők számára a csúcsidőben 10 percenkénti járatkövetési időt tudunk megvalósítani. Csúcsidőn kívül 18 óráig 15 percenkénti járatkövetési időt, 18 óra után pedig fél órás járatkövetési időt egészen 23 óráig. Hétfőtől jelentősen nagyobb vonalhálózaton sokkal több autóbuszjárat fog közlekedni a városban. A menetrend szerinti helyi-járati autóbuszos közlekedést a 100%-ban önkormányzati tulajdonban álló Paksi Közlekedési Kft. Fogja ellátni. Szerintem, hogyha kimegyünk a megállóba és pár percen belül ott az autóbusz, ennél kényelmesebb nem lehet. Változik a komfort és a menetzaj is, a buszok ugyanis a korábbi dízel helyett most elektromos meghajtásúak. Hangja az nincs a közlekedés közben. A komfort, ez a helyi közösségi közlekedéshez kialakított komfortot képviseli, nyilván nemzetközi különjáratokra nem alkalmas a gépjármű, de arra, hogy ezt a pár percet, amit városon belül utazunk, ezt megtegyük, erre szerintem kiválóan megfelel. Ünnepélyes szerződéskötés, Paksváros önkormányzata és az autóbuszokat gyártó cég 2019. novemberében kötötte meg a megállapodást. A kontraktus értelmében a városvezetés 10 korszerű elektromos buszt vásárolt. Mi az együttműködést Magyarországgal 2002-ben kezdtük el, Budapestnek, Debrecennek és további városoknak szállítottunk buszokat, akkor novemberig vállalatunk 150 járművet szállított az országba. A most aláírt szerződés azért meghatározó, mert az egyik legnagyobb, tisztán elektromos meghajtású és akkumulátorral üzemeltetett buszbeszerzésről szóló szerződés Magyarország tekintetében, mondta korábban a buszokat gyártó cég export igazgató helyettese. A buszok értéke mintegy 4.700.000 euró, az összeget Paksváros önkormányzata pályázati forrásból biztosította. A 10 új korszerű buszt tavaly decemberben mutatta be a városvezetés. Próbáltuk azért egy kicsit ezeket az elektromos buszokat valóban paksivá is tenni. Nem tudom, hogy látszik-e a háttérben, hogy megjelennek rajta paksi vonatkozású híres épületek, helyszínek, akár Luszónium, a Makovec templom, a Sárgödör tér, természetesen a Paksi atomerőmű is szerepel a buszokon, tehát megpróbáltuk azért paksiasítani ezeket az elektromos buszokat. A bemutatást követően tesztüzem indult, a járműveket még a katasztrófavédelem is alaposan átvizsgálta. A nemrégiben Paksra érkezett elektromos autóbuszokkal ismerkedtek meg az elmúlt napokban a paksi hivatásos tűzoltók. A paksi hivatásos tűzoltó parancsnokság mindhárom szolgálati csoportjának az elmúlt napokban lehetősége nyílt, hogy betekintessen azoknak az elektromos buszoknak a működésébe, műszaki megoldásaiba, amelyek nemrégiben érkeztek Paksra. A 10 buszból 6 nagyobb méretű gépjármű egyenként 63 fő szállítására alkalmas, amíg a kisebbekben 44 fő utazhat egyszerre.
A buszok bemutatása során a tűzoltók megtekintették a járművek áramtalanítási lehetőségeit, az akkumulátorok elhelyezkedését és a beépített tűzoltó berendezések működésének elméletét, fizikai kialakítását. Beazonosították a gépjárművek emelési pontjait, a dízelfűtő berendezések üzemeltetéséhez szükséges gázolajtartályának a helyét, valamint megvizsgálták az ajtók nyitásának lehetőségeit is. A járművek testközelből történő megismerése egy esetleges beavatkozás hatékonyságát támogatja. A gépkocsi vezetőink örülnek az új technológiának, szívesen vezetik az új autóbuszokat, és hát sikerült is megszokni az új technológiát. Ugye tudni kell, hogy az elektromos meghajtás kicsit más, mint a hagyományos belső égésű motorokkal történő meghajtás. Sokkal jobban gyorsulnak a járművek, és ezt meg kell tanulni a gépkocsi vezetőknek úgy használni, hogy közben az utasok nehogy elessenek a menet közben gyorsítás, megállóhelyről való kihajtás folyamán. Januárban egy promóció részeként a városban élők ingyenesen utazhattak az elektromos buszokkal. Több okból fontos volt. Egyrészt így tudtuk kipróbálni, hogy nagyjából üzemszerű körülmények között hogyan tudna teljesíteni az autóbuszok. Ez volt az elsődleges szempont cégünk szempontjából. A másodlagos szempont az pedig az volt, hogy egyrészt megismerjék az utasok. Az autóbuszokat tudják, hogy mit kell várni a megállóban, tudják, hogy néz ki. Ha bármi észrevételük van, azt meg tudják tenni. Nyilván érkeztek is észrevételek. Ezek közül van olyan, amit tudtunk teljesíteni, van olyan, amit egész egyszerűen most a február 1-i bevezetés előtt már nem tudtunk megvalósítani, hiszen ugye először utas adatokra lenne szükségünk ahhoz, hogy bármit módosítani tudjunk. Utasforgalmi adatokra van szükségünk ahhoz, hogy módosítani tudjunk. Azt tudni kell, hogy egy menetrend szerinti közlekedésnek a beállási ideje, tehát amíg az emberek megszokják és igénybe is veszik, ez 8-12 hónap. Ugye nekünk egy nagyon nehéz évünk lesz ebből a szempontból, hiszen most a pandémiás helyzet miatt eleve kevesebb az utasszám, eleve többen szoktak át az egyéni közlekedésre, pontosan a vírustól való félelem miatt, tehát nekünk sokkal nehezebb lesz, sokkal több időt fog igénybe venni, hogy valós utasszámokat tudjunk produkálni. A másik fontos szempont az pedig az volt, hogy ténylegesen megismerjék az emberek ezt a helyi járatot, ténylegesen megismerjék az autóbuszokat, tényleg ki tudják próbálni, hogy mit jelentenek az új vonalhálózatok, hol tudnak felszállni, hol tudnak leszállni az autóbuszokról, mert Paks városa azért kérte tőlünk ezt a jelentős mértékű túlszolgáltatást, tehát a város lakosság számához viszonyítva, egyébként a közösségi közlekedést igénybevevők számához viszonyítva jelentős mértékű túlszolgáltatást, hogy az emberek, a város területén élők átszokjanak az egyéni közlekedésről a közösségi közlekedésre, nyilván ennek ára van.